Sziasztok! A most következő trükk címe 4-5-6 Packet Trick. Az előadó Sal Piacenta, és a trükk érdekessége, hogy amellett, hogy szerintem egy nagyon király trükk, hogy ugyanaz a trükk megjelent Devastation név alatt is, egy másik bűvésztől, Geoff Williams-től, de igazából a két trükk egy és ugyanaz. És egy teljesen átlagos hétköznapi pakli kell hozzá, amit a néző összekeverhet, úgyhogy Zsani, megkérlek, hogy keverd össze. Összekevertem. Oké? És most a paklit szedd szét 4, 5 vagy 6 kisebb paklira. De lehet 7 is, ha nagyon szeretnéd. Öt. 5? Legyen 5. Legyen 5, oké. Melyikből szeretnél lapot választani? Ebből. Abból, oké. Vedd a kezedbe, Igen. és így teríts szét magad előtt, és csak gondolj az egyik lapra. Csak gondoljak rá. Aha. Igen, csak gondolj rá. És hogyha megvan, akkor mutasd meg a kamerának is. Kiveheted a csomagból, megmutathatod. Erre gondoltam. Megvan? Oké. Vissza is tettem. Oké, keverd össze a kis csomagot. Összekevertem. Jó. És most ott van még a kezedben. Itt van. Most te se tudod, hogy hol van a lap, igaz? Nem tudom. Rendben. Oké. Tedd oda vissza, hol volt. Oké, tehát csak gondolsz egy lapra. Gondolok. Oké? És össze fogjuk keverni az egész paklit. Igen. Oké? Viszont előtte fogd meg a paklit, amiben van a lap. És ne felejtsd el, hogy csak te tudod, hogy mi a lapod. Oké? Igen. És mutatom, hogy mit kell csinálni. Fogod a paklidat, és így elkezded leszámolni a lapokat fejjel fölfelé, és csak jegyezd meg, hogy hanyadik helyen van a lapod. Oké, elfordulok. Jó? Jó. Megvan? Oké. Igen. Megvan? Oké. Meg. Fordítsd fejjel lefelé, és Igen. tedd oda vissza, ahol volt. Igen. Oké, és megvan, hogy hanyadik helyen volna a paklitban? Oké. Tedd össze a paklikat olyan sorrendben, amilyenben te szeretnéd. Jó. És emelj is bele. És fejezd be az emelést. Oké. Jó. Remélem egyetértesz, hogy egyáltalán nem tudhatom, hogy melyik a lapod és hogy hol van a pakliban. Fogalmat sincs. Oké. Na, és akkor ilyenkor jön az, hogy a bűvészek megpróbálják kipuhatolózni, hogy mi volt a lapod. Ilyenkor jön ez. De Igen. ugye, amit még ilyenkor nagyon érdemes tudni, hogy tehát ezek a kártyák nincsenek megjelölve egyáltalán, semmilyen módon. Tehát még hogyha meg is lestem volna valamilyen úton, módon a lapod hátulját, még akkor se nem tudhatnám, hogy melyik az, hiszen ugye meg sem tudtam lesni a lapodat semmilyen módon. Úgyhogy puhatolózok egy kicsit. Oké? Igen. Jól gondolom, hogy a lapod az fekete volt? Fekete. Aha. És jól gondolom, hogy ez egy számos lap volt? Igen. Aha. És a szám az páros volt. Nem. Nem? Oké, hát puhatolózás nem fog menni. De jól gondolom, hogy amikor leszámoltad a lapokat, akkor ez a lap a 4. helyen volt? Nem. Messze járok ettől? Kicsit igen. Mi volt a szám? 10. 10? Hát igen, ettől eléggé messze járok. Igazából fogalmam sincs, hogy találjam meg a lapodat. Csak úgy tudom megtalálni, hogyha kicsit keverek rajta. Ajajaj. Ez így nagyon nehéz lesz. Össze-vissza kell kevernem ezt a paklit ahhoz, hogy megtaláljam a lapodat.
Figyelj, csak 1 az 52-ből most az esélyem, hogy megtaláljam a lapodat. Ez az. Hát attól függ, mi volt a lapod. Pik 7-es. Igen, ez az. Oké, ez a 4-5-6 packet trick. Köszi szépen. De hogy? It's